So, welcome back, dear audience. Now the audience discussion will happen right here in this place. And with the moderation of Sisu Artner, writer, cultural organizer, and the participation with Nóra Nemcsók, actress, Dávid Csányi, actor, and Emilia Bodanovi, director, and Tima Eva Bogya will be the translator. And the dramaturg of this play. Thank you so much. Yes. Köszönjük a bemutatást. Akkor én lefordítom. Artner Szilvia vagyok, újságíró és kulturális szervező, mégpedig ezen a helyen az 5-10-ben. Történetesen én vagyok a fesztivál egyik szervezője az 5-10 részéről. Most bemutatom a többi szereplőt, és akkor utána folytatom a történetet. Nemcsák Nóra, egyik főszereplő, Nemcsók Nóra. Bodanovi Emilia a darab, részben szerzője és rendezője. Csányi Dávid a darab másik szereplője, és Bogya Éva Tímea, aki fordítani fog, és egyébként pedig a látott darab dramaturgja. Tehát visszatérve akkor a bemutatkozás elejéhez, tulajdonképpen én magamat delegáltam a közönség találkozóra, ehhez a beszélgetéshez. Minden beszélgetést más alkotók vezettek eddig, különböző színházaktól, színészek, rendezők. Én pedig azért szerettem volna ezt a beszélgetést vezetni, mert nem csak annyi közön van a Független Színház Magyarországhoz, hogy ezt a fesztivált együtt szervezzük a második alkalommal, hanem az ő munkájukhoz, hát ilyen nagyképűen mondom, mert akkor még nem csatlakoztam, hanem az első munka, amit tőlük láttam, és azt hiszem az első előadásuk volt, az a Tolfosztás című előadás volt 2010-ben a Budapesti Tavaszi Fesztiválon. So, thank you so much for staying for the discussion. I am Szilvia Artner, and I am the so from 5-10, I am the organizer of this festival, and I delegated myself to hold this conversation about this performance because I have a deep connection with Independent Theatre Hungary. The first performance that I saw from them was Feather Picking at the Budapest Spring Art Festival. 2010-ben, az fontos. In 2010. Amikor is Bodanovi Emilia annak az előadásnak a szereplője volt, ami a 2008-as romák ellen elkövetett magyarországi, én mészárlásnak gondolom, gyilkosságokról szólt, és majdnem gyerekszereplőként ennek az eseménynek a kapcsán készítettek egy előadást. És én láttam ezt az emberevőket a bemutatón, de tulajdonképpen én ma döbbentem rá, hogy ez egy hasonló esemény kapcsán, sokkal régebbi esemény kapcsán készült előadás, és ennek van valahogy egy ilyen íve számomra, Emi, hogy te ezt tulajdonképpen a Kaméleon lányon kívül, amit magadnak rendeztél, az első tulajdonképpen nagy rendezésed. Van-e köze a két dolognak egymáshoz? So I saw this the premiere of Feather Picking, in which Emilia was an actress. The performance was about the 2008 Roma murders in Hungary, and Emilia was a very young actress in the performance. I saw the premiere of Cannibals, but actually today I realized that this performance too is about a genocide, about Roma killings, and it seems like there is an arc
of this theme in Emilia's work, and this is her first big show that she directed. És nem csak azt szeretném kérdezni, hogy mi közöm a kettőnek egymáshoz, hanem egy picit röviden a te történetedet, a nevelkedésedet a Független Színház Magyarországban, hogyha így a rendezőségig összefoglalnád. And I want to ask what the connection is between the two performances, and to tell and to Emilia to tell her story with independent theater. Akkor ezt a 15 évet elmondom, mondjuk 10 mondatban. Igen, az első előadás, amiben szerepeltem, az a tolfosztás volt. Akkor nem tudom, hány éves voltam, 16-17. A Karaván Művészeti Alapítványban találkoztam a Rodrigóval, és hát beleszeretett a Rodrigo a mosolyomba, és nekem adta ezt a kellemes szerepet. Mindent tőlük tanultam, ez egy gyors talpaló volt, tényleg nagyon súlyos történet volt, cigánygyerekeket gyilkoltak meg, és hát nagyon beleszerettem akkor a színházba, és ebbe a munkafolyamban, meg munkamorálba, amit a Rodrigóék képviseltek, hogy ezeket a társadalmi problémákat, ezt a magyar valóságot hogy mutassuk meg az embereknek, vagy a közönségnek. Vagy mondjam tovább, és akkor majd... So it's not easy to concise 15 years in a few sentences, but yes, Feather Picking was the first performance at Independent Theatre. I was maybe 16 or 17 years old. I met Rodrigo at Caravan Theatre, which is also a Budapest-based Roma theatre, and Rodrigo fell in love with my smile, and basically I learned everything I know about theatre from them. Yes, Feather Picking is about a really heavy story. Roma young children were killed, and I love the artistic creative process of this performance. I really felt connected and loved how Rodrigo and we together related to these social issues through art. Igazából nagyon erős identitás tudatot adott nekem az, hogy bekerültem ebbe a közegbe, hogy megtudtam igazából, hogy mit is jelent számomra a cigányság, és egy ilyen missziót indított el bennem, hogy nekem ezzel foglalkoznom kell. Azóta se tudom egyébként, hogy jól döntöttem-e, mert egységgel próbálok megülni 2 lovat. Szóval színész is vagyok, de közben küzdök a cigányságért, és hát ebbe így beleragadtam, és most már így mindig... Mit mondtam? Szóval, hogy... igen. Szóval, hogy jó volt elkezdeni látni ezeket a történeteket, és jó volt vele foglalkozni, mert ezzel magamat is gyógyítottam. Az én identitástudatomat, az én lelkemet, nekem az édesapám fehér, szóval ő nem roma származású, nekem anyukám roma származású, és így mindig is volt bennem egy ilyen identitászavar, hogy akkor most hogy kell viselkedni, hogy kell cigánynak lenni, vagy nem kell cigánynak lenni, de aztán így igazából ez az út így beszippantott. És aztán nem volt kérdés, hogy hasonló dolgokkal szeretnék foglalkozni. Egyébként az, amit kérdeztél, hogy látod az összefüggést, én ebben még így nem gondoltam bele. De igen, valószínűleg van összefüggés, de mondom szerintem amiatt, hogy felnyitották a szememet, hogy milyen jó narratívát lehet mutatni így magunkról, és milyen jól megmutathatjuk ezeket az igazságtalanságokat a színpadon, amik érnek minket. És ez talán úgy jut el az emberekig, hogy nem csak elolvasnak egy cikket, és akkor kanapé huszárként laknak valamilyen smiley-t, hanem itt ülnek 50 percig, ha már idejöttél, akkor ülsz itt 50 percig, és meghallgatod a mi történelmünket. És itt talán tényleg egy kis
lyukat tudunk vágni az emberek szívébe, hogy behatoljunk oda. Olyan régóta ismersz, hát nem tudod, hogy miket tudok mondani? During this my artistic journey, and that we started with feather picking, I felt a strong identity. I began to explore what it means to be a Roma person, what it means for me, and a sort of mission started for me by this. I'm not just an actress, I'm also thinking and fighting for Roma people's voice. And it was sort of self-healing, this performance. My father is white, my mother is Roma, and I had sort of identity confusion. I had many questions how to behave, how to think about this duality. I didn't actually think until Siso mentioned that these two performances relate or communicate with each other, but I think I learned in this process that there are these stories can be good narratives. It's good, it can be good for showing injustice on stage. And for the viewer, for the audience member, it's not just them sitting at home, commenting on social media and thinking they do something important, but they are here with us in the theater and they listen to our stories. Egy picit később visszatérünk a történelem szóra. Csak előtte szeretném a két szereplőt is bemutatni. Ugyanígy, hogy mi a történetetek a Független Színházzal. Dávid számomra azért érdekes, mert ugye nem mindenki tudja, főleg a külföldiek, gondolom, akik itt vannak, hogy ő egy reprezentatív színész is Magyarországon, tehát már egy sorozatsztár, viszont a Független Színháznak pedig ugye független tagja, tehát független alkotója. Tehát, hogy egyrészt, hogy te hogy kerültél a Független Színházhoz, és hogy, hogy benned is megvan ez a kettős szerep, hogy itt is és ott is képviseled magad. Sziasztok! So we'll talk about history a bit later, but now I would like to introduce the two actors. What is your story with Independent Theatre Hungary? David is a well-known actress here in Hungary. He's a star actor. He acted in TV series too, but he's also an independent actor. And I want to ask what is your story with Independent Theatre Hungary? Sziasztok! Hi. Én a Rodrigót azt olyan, én a Maladipe volt egy társulat, az volt a neve, hogy Maladipe, ahol roma színészek és nem roma színészek vegyesen játszottak, ez volt a motto. Pont, és akkor én még gimnazista voltam, és egy előadásban futottam egy helyben 2 órát, és akkor a Rodrigo ott volt, meg már hallottam is róla, de akkor mi még nem voltunk nagyon úgymond baráti vagy szakmai kapcsolatban, csak hogy együtt hát ők játszottak, én futottam. és aztán nem voltam díszlet, egyáltalán nem díszlet voltam, hanem tényleg 2 óra kőkemény, egy helyben futás volt. És aztán múltak az évek, és egyszer csak nem is tudom, hogy, de megkeresett, hogy van egy falunap nevű történet, ami még nem is ez volt a címe, de hogy a Gellért hegyen játsszuk, és hogy egy ilyen gyors bemutató volt, egy gyors próba, mert még ez ilyen előbemutató volt. És arra emlékszem, hogy ezt bemutattuk, nem tök jó volt, és eltelt egy év, kettő év.
És én meg, amikor találkoztam a Rodrigóval, én úgy emlékszem, hogy javíts ki, hogy én ezt nagyon szerettem, ezt az előadást, és mondtam, hogy ez tök jó, meg tök jó lehetőségek vannak benne, és hogy csináljuk. És fogta magát, és megcsinálta Norma, és ezt 5 évig, 4 évig játszottuk. Aztán elmentem szülni. Igen. És akkor Emi elment szülni, és akkor azóta mással játsszuk. So I get to know Rodrigo from Maladipa Theater, which was interethnic theater here in Budapest, where Roma and non-Roma actors acted together. Back then, I was in a high schooler, and I was participating in a performance. Rodi was there too. He played, he acted, and I ran. I ran in the performance for 2 hours in one place. And then years went by, and one day Rodrigo reached out for me to play a performance called Village Day, which was an outdoor theater performance. We had a pre-premiere show, and I think it went pretty good. Then again, 2 years passed by, and then I met Rodrigo again, and I told him that I love this performance. I think we should do it again and do it better, and we did it. And then we played that performance for 4 years until Emilia got pregnant. És igazából tehát a falun a próba folyamat alatt, meg ahogy így játszottuk, akkor megismertem ezt a közönséget, meg a Rodinak és a Marcinak a színházi gondolkodását, a szakmaiságát, ahogy beszélnek egy színésszel, ahogy instruálnak, ahogy képződik a történet, és én ilyet nem tapasztaltam, hogy azt éreztem, hogy jó helyen vagyok, biztonságban, nem fognak engem bántani, mármint, hogy nem is az, hogy bántani, hanem az, hogy mondjuk úgy szólni hozzám, ami nekem nem fog tetszeni. Tehát ez valahogy olyan egyértelmű volt, és viszont nagyon szakmaiak. Tehát, és nekem ez tetszett, és közben meg barátok lettünk. És aztán én letettem a voksomat ide, ebbe a társulatba. Azt mondtam, hogy én szeretnék ide tartozni, és felajánlották, hogy rendezzek, írjak egy darabot, akkor csináltam egy gyerekdarabot, és azóta bemutattunk még egy előadást Emiliával, Rodékkal, az Országépítőket, és most van egy új bemutatónk. Szóval ez már egy elég régi szakmai és nagyon jó testvéri barátság. So during the artistic process of Village Day, I got to know Rodrigo's and Marton's working process, how they think about the theater, how they work with actors, and I felt that I am in a good place. I am safe there. I will be safe, and I will be respected. I love that they are very professionals, and we became friends. And I felt that I will commit myself to this community and that this is a good choice. Since then, I directed a children's play, and we did many performances together. Jó, és akkor most szerencse, hogy Nórát nem kell végigkérdeznem ezekről a dolgokról, hanem hogy te is akkor mondd el, légy szíves, hogy hogyan kapcsolódsz a színházhoz. Én tulajdonképpen Dávid révén vagyok itt a színházban, én nem romaként vagyok ennek a közösségnek a tagja. Dávidnak az a bizonyos rendezése, amire hivatkozott, ott volt a Macskátya szerepe, ami egy sokszorosan megárult szerep volt, valamiért a színésznők nem tudtak megtapadni, és... És akkor 2 héttel a bemutató előtt, akkor Dávid eszébe jutottam, hogy végül is akkor kérdezzük meg a Nórit,
És akkor végül is akkor én ráértem. és akkor it was a beginning of a beautiful friendship with the Independent Theatre of Hungary. És és aztán utána tulajdonképpen ez a Covid idején volt ez az állati színjáték. Emiliának is akkor volt az első rendezése a színháznál, és akkor azóta tulajdonképpen van egy ilyen folyamatos munkakapcsolat, és ez nem csak egy munkakapcsolat, hanem egy abszolút barátság. Én nagyon hálás vagyok, és nagyon-nagyon szeretek ehhez a közösséghez tartozni. Fordítasz, Éva, vagy mondjam? Jó. I will translate. So Nori got in contact with Independent Theatre through David. David was directing this children's play that he mentioned before. And for some reason, the role that she was playing, other actresses didn't seem to last in that role. And 2 weeks before the premiere, David asked Nori and she accepted it. Since then, they are forming not just a work relationship, but a friendship, and she's very grateful and very happy to be part of our community. Nekem ez nagyon fontos, hogy olyan történeteket mesélünk el, amiket el kell mesélni, akár jelen idejűek, akár a múltban történtek. Itt van például ez a mai történet, ami 300 évvel ezelőtt történt meg, és én például nem hallottam róla korábban. Ez nincsen benne a kollektív tudatban, és szerintem ezért is fontos például ez az előadás. Másrésztről meg szerintem azért is fontos ez az előadás, meg az ilyen jellegű előadások is, mert borzalmas, hogy ezek megtörténhettek, és egy kicsit például szerintem ennek az előadásnak van egy olyan missziója, hogy egy ilyen történelmi helyreállítás, meg nem történti, ezeket nem lehet tenni, de valahogy így az éterben mégis egy kicsit kiegyenlíteni ezt a balanszot. Másrészt meg az, hogy visszakerüljenek, vagy benne legyenek a kollektív tudatban. So for me, it's very important to tell unknown stories or untold stories. Either they are in the present or they were in the past. Tonight's performance is Cannibals. The incident happened 300 years before, and I didn't know about this tragedy. This tragedy is not part of the collective knowledge of Hungarians, and it is important to speak about it because it was a horrible tragedy. And I believe that telling these stories is sort of a historical or correcting history or making justice for these people and stories. És akkor itt ezen a ponton visszatérhetünk kicsit a történelemre. Az, hogy az ember elmegy az idő, az egyedül arra jó, hogy kicsit itt rálát az összefüggésekre messziről. És ez azért is fontos számomra, ez az előadás is, mert pont amit mondtatok, hogy a kollektív tudat miatt, ugye a 2008-as események miatt, hogy nekem, és akkor még ugye jóval fiatalabb voltam, nekem az volt az első olyan történés Magyarországon, fiatal koromtól kezdve, amikor az volt az érzésem, hogy megint történelmet élünk. Tehát, hogy hiába múlt el, én igyekeztem utána olvasni minden háborús eseményeknek, és akkor volt egy megkönnyebbülés, rendszerváltás, ugye akkor még nagyon fiatal voltam, és hogy akkor ilyenek többet nem történhetnek. Bár arról se tudtunk, hogy a múltban még régebben történtek ilyenek, és nem mindenki tudott róla. És hogy ezért nagyon fontos az, hogy beszéljünk erről, de hogy milyen módon beszélünk erről, az sem mindegy. Ti ugye történelmi dokumentumok alapján készítettétek ezt az előadást, és elsősorban történelmi dokumentumok alapján, de aztán egyrészt mondd el, hogy mi az eredete, tehát hogy milyen dokumentumokból dolgoztál, de ezt tulajdonképpen te írtad, ti írtátok, és hogy milyen módon gondoltad ezt elmesélni, tehát hogy miért így mesélted el a pontos történetet.
So now we are going back to theater, to history again. So this time that passed, it's we can make the connections between past and present. 2028 was important for me because when these mass killings took place in Hungary, because I felt that I am living a historical moment right now, and I thought that these won't happen anymore after the revolution in the regime change. And we have to talk about these because we have to know about them. But it also matters how we talk about them. You used some historical documentation for this performance, but you also wrote it. So how did this writing process took place? Jaj, nagyon sajnáljuk, hogy elmentek. Ha lennétek kérdéseitek, mielőtt elmentek, nyugodtan tegyétek. So for the stream, for those who are viewing the stream, És egyébként pedig nagyon köszönjük a nyíregyházi gimiseknek, hogy jöttek. Nagy meglepetés volt, és nagyon örültünk nektek. Úgyhogy jó utat! so for those who are viewing the stream, we had a high school class here from Nyíregyháza, and we really thank them for joining us here in Budapest. Hello! Igen, mi is volt a kérdés? Ja, igen. Igazából, Itt van a könyv közben. igen, igazából, aki nagyon sokat segített nekem ebben, hát először is a Rodrigo meg a Marci, akik így az álmaim, vagy így a terveim megvalósításában mindig támogatnak és helyet adnak, és én olvastam egy cikket erről a darabról, és elmondtam a Rodrigóéknak, hogy szerintem ezt meg kell csinálni színpadon, és akkor a Rodrigo találkozott a Kele Fodor Ákossal, aki író, költő, egy zseniális ember, nekem ő a hősöm, egy olyan fehér ember, aki úgy küzd a romákért, mint senki más, és ő évek óta ezzel a történettel foglalkozik. Évek óta. És én, ahogy próbáltam kutatni, szinte semmit nem találtam róla, vagy ilyen nagyon száraz anyagokat találtam róla, és akkor még felhívtam a Daróci Ági nénit, meg a Bársony Jánost, hogy segítsenek a történetben, és akkor ők meséltek rengeteg mindent, meg mondták, hogy mit kell elolvasni, de hogy leginkább az Ákos volt az, aki így irányt mutatott a karakterekről, a szereplőkről. Aztán sokat gondolkodtam, hogy mutassam meg ezt a történetet, nem akartam száraz történelmi tényeket a nézők elé tenni, és kegyeleti okokból a neveket is megváltoztattam, de nagyrészt családi történetekkel színesítettem meg, hogy a karakterek szerethetőbbek és közelebb kerüljenek hozzánk. So first I had this idea about the performance, and firstly I told Rodrigo and Marton about it, who are always supporting me to make my dreams a reality. And then Rodrigo met with Ákos Kele Fodor, who despite being white, he fights very profoundly for the Roma people, and he was researching this event for many years, and I did think really hard about how to adapt this event to stage, because I didn't want to include only dry historical facts. So I changed the names of the people, changed the names of the characters, and I included family stories to make it more relatable and closer to today. Mi olyan fegyelmezetlenek vagyunk hozzájuk képest, mind a hárman így szélünk, és ők meg ott van.
másik az, hogy ugye az előadás készítésének módszerét nem próbatitkokra vagyok kíváncsi tulajdonképpen, hanem hogy ez, hogy a két szereplővel te eljátszott, hát nem tudom hány karakter, amit őket... Aha. 12-13, nem tudom. Igen. Hát Próbáltam én is... Aha. Igen. Próbáltam én is számolni most más, de akkor nem figyelek az előadásra. Hogy azért ennek van egy ilyen nagyon kemény ritmusa, tehát egy koreográfiája, hogy ezt hogy, és nyilván a színészi képességeken is múlik, de hogy ezt hogy gyakoroljátok, hogy ilyen rövid időn belül ilyen mozgalmas legyen egy előadás. Hát, Sorry. bocsáss. So in the performance, there are two actors who play many characters. We didn't really count how much, but there are several, more than 12. It has a really strict and hard choreography. And my question is, how do you rehearse it to be so quick and poignant? Perfect. Hát a legnagyobb kulisszatitok az az, hogy megkaptam feladatnak, hogy be kell férni egy autóba. Befér egy kombiautóba a díszlet, és persze az a sofőr, aki játszik is. De igazából miután megkaptam ezt a feladatot, hogy hát 2 színész van, tök szerencsés helyzetben voltam, hogy ilyen fantasztikus színészek vannak ebben a színházban, és ki tudtam őket választani. Onnan már kézenfekvő volt, hogy, és úgy is írtuk meg a darabot közben, hogy én ilyen, nem tudom, ilyen skatujába tettem a férjemet, hogy itt ez és ez a szereplő van, itt ennek és ennek kell lennie, és aztán meg hát nagyon sokat beszéltünk a karakterekről. Hogy minden karaktert próbáltunk megfejteni nagyon rövid időn belül, nagyon sokat dolgoztunk még együtt a szövegkönyvön, még a Tomi írta például az ördög szövegeit, a verseket, együtt még a monológból a Dávid nagyon sok mindent írt. Szóval, hogy ez szerintem így mind egyre jobban így kifejtette magából ezeket a karaktereket, meg ezeket a szerepeket, hogy ennyit foglalkoztunk és beszéltünk róla. So the biggest secret of the show is that I got the task to make a performance with 2 actors that can fit in a car. Well, the performance is set, can fit in a car, and the car can also fit the driver, who is also the actor. But we wrote the script knowing that there are going to be 2 actors. We talked very much about the characters. Tamás András Szegedi, who designed the set and is a technician, he also wrote some poems. He wrote the devil's characters poems. David also wrote many of the dialogues. So these all contributed to create complex and well-formed characters. Most akkor Nórát kérdezem először a 2 színészkedő, hogy ti a magatok részéről hogy tettetek hozzá ehhez? Itt ilyen a munkafolyamatnak kulisszatitka. Gondolom egyébként ez egy alapdolog, hogy egy színész ugye több karaktert is játszik, ezek vannak nyilván sulikba is ilyen próbákon, de hogy azért ezt ilyen pörgősre fejleszteni, vagy ilyen tökére fejleszteni, azt, hogy... A próba folyamatot megelőzte egy workshop, és ez a Füszi saját helyének a megnyitójára voltak rendezői ötletek, ajánlatok, és azokból volt egy ilyen kis 10 perces fókuszjelenet, vagy kis fókusz történetecske betekintés, és ezeken a jeleneteken keresztül Jászberényi Gábor meg Gulyás Herman Sándor tartotta ezt a workshopot, és kifejezetten ezzel dolgoztunk, és akkor kaptunk ebből egy ízelítőt, és akkor szerintem ez egy ilyen tök jó gondolat ébresztő volt, ami alapján tovább haladtunk ebben. Nagyon izgi volt, mert nyilván azon túl, hogy karakterváltások,
a helyhez is szabtuk, hogy mondjuk a fűszínek az adottsága egy olyan kis tér, az mi az a műfaj, mi az a mennyiség, amit elbír, hogy azért ne vesse le, ne legyen egy pamflet, de azért meg legyen a humora, meg legyenek a karaktereknek az igazsága. Én remélem nem mondtam így egyszerre túl sokat. So my question to Nora was how did they made these character changes to make them so perfect? And Nora said that before the performance they had a workshop during which they worked on shorter scenes. The workshop was led by Gábor Jászberényi and Sándor Herman Gulyás. They specifically worked on these techniques to make character changes fast and very flowy, and it was very thought-provoking. They also made the performance specifically for FÜSZI. FÜSZI is the Theatre of Independent Theatre Hungary, which is a smaller theatre space. And their aim was to include humor to the story and make complex characters. Mielőtt az utolsó kérdéseimet feltenném, azért a közönséget megkérdezzük, hogy van-e kérdésük, de nyugodtan. Before my last questions, we will ask some from the audience. Igen, ez nem egy kérdés, csak egy gondolat, hogy iszonyatosan igazságtalanul elég láthatatlan szakma a dramaturg. És Anna, te a dramaturgja voltál ennek az előadásnak? Éva, bocsánat. There was a question from the audience member which isn't really a question, but she remarked that being a dramaturg is often an invisible work. And Igazságtalanul. But yes, I am the dramaturg. Jó, csak hogy gratulálok. She said congratulations and I said thank you. Akkor talán feltettem én is a kérdést neked, egyébként terveztem, hogy, és akkor önmagadat majd le is fordítod a válasszal, hogy igen, hogy egy dramaturg milyen módon vett részt ebbe a munkába. So Cisa's question is how did the dramaturg, me, Itt már előfordult különb is valamelyik nap a rendező, a Sebastian magát kérdezte így a végén, és magának is válaszolt. So the question was how did I as a dramaturg participated in the work, and so now I'm thinking about three things. Firstly, what was my work, and then how to say it in English, and then how to say it in Hungarian. So Emilia and Barnabás wrote the script, and then we read it together. We talked about it a lot, and I usually ask questions and tell my remarks, and then during the rehearsals we talk about it a lot, and so because it's based on a historical event, we also had to check the facts, especially the numbers, and we did include some historically accurate details, like at the end when Nora is listing how many people died and how did they die, we quoted it from the actual sentence which was printed in the newspaper. So it was a very exciting work, and I'm grateful to have been able to participate in it. Elmondott magyarul is? Yes, I will tell it in Hungarian too. Vagy mondjam én, de nem jegyzeteltem. Szóval nagyon vissza fogom lefordítani. Nagyon örülök és hálás vagyok, hogy részt vettem ebben a próba folyamatban. Egy nagyon izgalmas
folyamat volt. Úgy kezdődött, hogy Emilia és Barnabás megírták a szöveget, elolvastuk, sokat beszélgettünk, Zoomon is, élőben is, utána a színészekkel is sokat beszélgettünk róla. Én általában kéréseket teszek fel, meg hozzászólok, meg ajánlok dolgokat, de ez érdekes volt, mert egy történelmi esemény alapján készült, és igyekeztünk, vagy néhány történelmi történelmi tényeket is beleraktunk. Például, amikor a végén Nóri karaktere elmondja a vádat, és hogy hány ember halt meg hogyan, azt a vádtudósításból vettük ki vagy írtuk át a korabeli újságból. Köszönjük. Ja, már szerzett is mikrofon. Szuper. Én nagyon fontosnak érzem ennek a darabnak a megszületését. Már akkor annak éreztük, amikor 43 évvel ezelőtt a roma mozgalom első lépései közben megcsináltunk egy emlékművet, egy emlékoszlopot Kemencén a kivégzés helyén, tehát ahol megölték az első 12 embert, és középiskolás roma fiatalokkal voltunk művelődési táborban, és megismerkedtünk a faluval is, és ott volt Puskás Péter bácsi, aki a falu kutatója volt, falu történésze, és nagyon izgatta ez a történet. Minket azért izgatott elsősorban, mert ez a történet mutatta azt a dehumanizációs folyamatot, ami igazából a romák kiváltságos csoportból alávetett csoportba kerülése közben a gyarmati emberek elnyomása, tehát a tőkés gyarmatosító elnyomás, és az Európában ugyanennek a visszhangja volt a romákkal szemben. Tehát az történt, hogy az emberevés az ugye volt néhány indonéziai szigeten szokásban, esetleg néhány más olyan nép, amelyiket nem tekintettek csak félig embernek. Tehát akikkel mindent megtehettek a gyarmatosítók, és akik nem voltak morális lényeknek tekintve, hanem ösztönlényeknek, és akikkel szemben természetesen minden megengedett. Ez a leigázásnak volt ez a megnyilvánulása a romákkal kapcsolatban, ez a hamis vád, és érdekes módon ennek a történetnek nem lett vége. Ez a történet hasonló jellegűen folytatódott a zsidókkal kapcsolatban Tisza-Esztláron, és ahol ugyancsak úgy gondolták, hogy nem lelkiismerettel rendelkező ember az, aki a gyermekek vérét kívánja felhasználni a vallásához, ami ugyanolyan hazugság volt természetesen, mint ez az ügy, és aztán pedig 1927-ben Kassa mellett történt egy hasonló vérvádper a romák ellen, amelyik körülbelül 200 embert fogtak be ugyanúgy, mint ebben a történetben. Nem is nagyon messze, mert ez is nagyjából Hont megyében történt,
ami Kemence, Bácsáb községek területe volt, és ez a Kassa, ez olyan 80 kilométer oda ehhez a területhez, és itt történt egy hasonló eset, de már nem merte a hatóság úgy hirdetni a kérdést, meg úgy vádaskodni, ahogy az újságírók tették, és New Yorktól Londonon át, Budapesten át mindenütt, hogy az emberevő cigányok pere indul, mert más köztörvényes büntettekkel megváltolták azokat, akiket befogtak, de emberevéssel nem. De ettől még felkorbácsoltabb volt a közhangulat, mert úgy gondolták, hogy hát nincs olyan bűncselekmény. Ja, elnézést. És még nem értem oda sem, hogy miért volt. Ez a mai napig fontos, mert... So it's this is a really important performance because 43 years ago, when the Roma movement started, we made a memory statue at Kemence, where the genocide, which was portrayed in the performance, took place. We were there with Roma youngsters, high schoolers, and with Péter Puskás, who was the village's researcher. And this story showed the dehumanization process that Roma people were faced with. And this dehumanization is not over. In 1927, near Košice, what happened a similar a similar tragedy where on false charges they were 200 Roma people were captured and convicted. És aztán elnézést. Jó, arra kérem, hogy röviden foglalja össze, jó? Mert hogy a színészek fáradtak meg, hogy még tőlük egy utolsót szeretnék kérdezni. Az történt, hogy elhirdették a romákról, hogy emberevők, és ez az elhitetés, ugyan a bíróság igazat adott nekik, hogy szó sem volt ilyesmiről, de ez nem izgatott senkit, mert nem vették komolyan a lakók, hogy ebben foglalkozni kell Szlovákiában. Így aztán, amikor a Tiszóék hatalomra kerültek, és elkezdték deportálni a romákat, akkor ebben vádolták őket, tehát azt mondták a népnek, hogy ezeket a cigányokat azért kell Auschwitzba és más helyekre elvinni, mert ők emberevők. Tehát a holokausztnak közvetlen indokaként adta el a szlovák lakosságnak a Tiszó kormányzat ezt az érvet. Én nekem annyiban volt ebben tapasztalatom, hogy Nagyölvet községben hétfőn most kutattunk egy cigányzenekarnak az elpusztítását, tehát egy tömeggyilkosságot helyben, ahol a magyar nyilasok elvitték ezt a zenekart, elcsalták egy homokbányába és lelőtték. De köszönjük szépen az adalékot ehhez. Elnézést, de avval magyarázta a falu, mármint a falu népművelője, természetesen, hogy az a hagyomány, hogy ezek a cigányok lovaskocsival felvettek egy cigánygyereket, erre kapára, kaszára kapott a nép, és ezért ölték meg, nem a nyilasok lelőve, hanem a nép bosszút állt azért, mert gyereket loptak. So it's accusing Roma people of being cannibals has a long and sad history in Hungary. For example, during when the deportation started at the beginning of the Holocaust, this was the pretext for deporting Roma people because they said that they are cannibals.
Köszönöm szépen a beszélgetést Köszönöm szépen a beszélgetést mindenki. Utána még beszélgethetünk, kimegyünk a teraszra. Nem tartanám fel a közönség türelmét, most már sokan elmentek közbe. Nagyon szépen köszönöm az előadást a csapatnak. Azt szeretném mondani, hogy a Független Színház helyén a Páva utca 30-ban ez a következő évadtól gondolom látható, és utazik is. Annyit szerettem volna kérdezni végül, Evi, tőled, akinek a mosolya ugyanolyan maradt, mint 16 éves korában egyébként, töretlenül, hogy mi az a következő előadás, ha már így elköteleződtél, ami készül, fogsz együtt dolgozni a Dávidékkal? Fogtok együtt dolgozni? So I want to say thank you again for Independent Theatre and for the artist for this performance. My last question is for Emilia, whose smile is the same, remained the same since she was 16. What is your next performance? Igen, van egy ötletem, ami még a fejemben Árvácska címen van. Ez a magyar nevelői hálózatban és az intézményekben lévő árva gyerekekről szólna, valóságosan, igazán pofán csapva, megjelenítve, és természetesen ez is, vagy hát ez inkább, hogy mondják azt, amikor ugye a közönség így beszáll? Interaktív, szóval még ennél is interaktívabb lesz, és ez a következő tervem 26-27-re. És egyébként pedig töretlenül dolgoztok együtt, gondolom. Nagyon szépen köszönjük Just a moment. Let the stream viewer know what Emilia's next performance will be. It will be about orphan children in state care, and it will be similarly a very in-your-face theater, very powerful, and I plan it to be even more interactive than this one, and it probably will be in 2026 or 7. Igen, és akkor elnézést bemutatni. A könyvet, az alapművet lehet kapni itt még a kijáratnál a romadráma. Két romadráma kötettel együtt. Jó, köszönjük szépen. És akkor holnap szeretettel várunk mindenkit a fesztivál utolsó előadására. A Lábán Katalin rendezte, Marianna Mer című. Gyertek, jöjjenek. Köszönjük szépen. Thank you so much for being here, and see you tomorrow at the festival's last day to watch Maria the live